Nekem ez a harmadik kiállításom, amit itt az Osztrák Kulturális Fórumban rendezek. Az első az különböző 20. századi évfordulókkal foglalkozott. A második a mezőgazdaság történetén keresztül vizsgálta a két ország művészeinek a hozzáállását. És ez a harmadik alkalom, aminek a témájául a szimbólumot választottam. Feltűnt, hogy mindkét országban nagyon fontos szerepet játszanak olyan szimbólumok is, amelyekhez a másik oldalnak is köze van. És ez persze egy történelmi tény és egy történelmi adottság, csak ezen keresztül kezdtem el ezeknek a jeleknek az érvényességén eltűnődni. És nem csak arra jutottam, hogy a szimbólumok mögötti jelentés az mindig összefüggésben van avval a társadalmi, földrajzi környezettel, amelyben azok vannak, akik nézik ezeket a szimbólumokat, hanem az is, hogy a művészetben a művészetet alkotók számára ezek sohasem jelentenek merev kötöttségeket. Csak hogy, mivel hogy mindannyian, az osztrák és a magyar művészek ugyanabból a geokulturális közegből származnak, ezért ezeknek a szubjektívan választott jeleknek is lehetnek jelentésbeli átfedései. Van olyan alkotás, ami történelmi jelképeiből indul ki, van olyan, amelyek épület-homlokzati dekorációkat értelmez újra, van olyan, ami családtörténetet elemez, van több olyan mű, ami építészettel foglalkozik, van olyan, ami emlékművel foglalkozik, és vannak aztán szubjektívabb megfontolások is, és végül pedig van olyan művészünk is, aki zeneszerző, és ő pedig Wittgenstein-nel foglalkozik, és Wittgenstein szövegeit idézi be ebbe az összefüggésbe. A művészek kiválasztása az két lépésben történt. Számomra először a magyar művészek jelentették a kiinduló pontot. Egyrészt azért, mert ott könnyebb volt orientálódnom afelé, hogy kik azok, akik ezekkel a szimbólum és kultúrtörténeti kérdésekkel foglalkoznak. Esterházy Marcell, Gróf Ferenc, Erhardt Miklós és Szemző Tibor. És hozzájuk meghívtam Andreas Fogarasit is Bécsből, aki viszont nagyon nagy segítségemre volt, hogy az osztrák művészeket kiválasszam. Ebben az esetben neki felvázoltam a koncepciót, és annak alapján javasolta ő a három művészt. Luisa Margan, Marlen Hausegger és Marusa Sagadin. Ugye Andreasnak nagyon erősek a magyar kapcsolatai, Luisa Margannak pedig szlovén kapcsolatai vannak, és Marusának pedig horvát felmenői vannak, ami azért érdekes, mert ezt a régiót, ugye a szimbólumokkal kapcsolatos gondolkodást kitágítja ugyan, de nagyon erősen kötődik a monarchia területéhez, illetve a 19.-20. század elejé történelemhez. Szóval az az állítás ennek a kiállításnak, hogy akarva, akaratlanul is, de azok, akiknek a múltja egy régióhoz kötődik, azok bármihez is nyúlnak személyes indítatással, mégis valamilyen összefüggésbe kerülnek általánosabb jelenségekkel.